Nagyon jó együtt dicsérni Istenünket, mert van miért. Nagyon jó együtt dicsérni a mi Urunkat, mert annyi jót tett velünk. Legyen az ő lelkének formájú ereje a szívünkben. És most Péter első leveleinek a második részén nyissuk meg az igét, és az első 12 versét olvasjuk majd fennállva. Péter első levele, második rész, első 12 verse. Így szól Istenünk igéje. Levetve tehát minden gonoszságot, minden álnokságot, képmutatást, irigységet és minden rágalmazást, mint újszülött csecsemők, a hamisítatlan lelki tejet kívánjátok, hogy azon növekedjetek az üdvösségre. Mivel megizleltétek, hogy jóságos az Úr. Járuljatok ő hozzá, mint élő kőhöz, amelyet az emberek ugyan megvetettek, amely azonban az Isten előtt kiválasztott és drága. Ti magatok is, mint élő kövek épüljetek fel lelki házzá, szent papsággá, hogy lelki áldozatokat ajánljatok fel, amelyek kedvesek az Istennek Jézus Krisztus által, ezért áll az írásban, íme leteszek Sionban egy kiválasztott, drága sarokkövet, és aki hisz benne, nem szégyenül meg. Néktek a hívőknek drága kincs, a hitetleneknek pedig az a kő, amelyet megvetettek az építők, sarokkővé lett, megütközés kövévé és botránkozás sziklájává. Azok beleütköznek, mert nem engedelmeskednek az igének, ők erre is rendeltettek. Ti azonban választott nemzetség, királyi papság, szent nemzet vagytok, Isten tulajdonba vett népe, hogy hirdessétek nagy tetteit annak, aki a sötétségből az ő csodálatos világosságára hívott el titeket, akik egykor nem az ő népe voltatok, most pedig Isten népe vagytok, akik számára nem volt irgalom, most pedig irgalomra találtatok. Szeretteim, kérlek titeket, mint jövevényeket és idegeneket. Tartózkodjatok a testi vágyaktól, amelyek a lélek ellen harcolnak. Tisztességesen éljetek a pogányok között, hogy ha valamivel rágalmaznak titeket, mint gonosztevőket, a ti jó cselekedeteiteket látva dicsőítsék Istent, a meglátogatás napján. Urunk, ez a te szavad, ez a te igéd. Olyan, ami át tudja formálni a szívünket és a lelkünket, és erre is kérünk. Szólj hozzánk, szólíts meg bennünket, szükségünk van rád. Az Úr Jézus Krisztus nevében kérjük ezt. Amen. Foglaljunk helyet, és az énekkar szolgálatát kérjük. Köszönjük szolgálatot. Utoljára a gyülekezettel tegnap délután találkozhatunk egy csodálatos ünnepen, amikor Tamás és így a családjának a búcsúztatásán rengeteg barát, testvér, ismerős eljöhetett, és kifejezhette mindazt, ami a szívükben volt. Előtte csütörtökön találkozott itt a gyülekezet, már többször szó volt így a buzdítás során is, hogy Jakab levelének az 5. részét vettük, ami egy nekünk szóló üzenet volt. Nekünk szóló üzenet lett az Isten igéjében, nem hitetleneknek, hanem nekünk hívőknek. A pénzkezelésünkről, hiszen a gazdagság nem bűn, hanem egy lehetőség arra, hogy megvalljuk, hogy mindenünk az Úré, és így is használjuk a javainkat. Beleláthattunk az imádság erejébe, akár Illés példáján keresztül is, és arra is, hogy mennyire fontos ez az élő kapcsolat. Hiszen nekünk embereknek adatott ez a lehetőség, hogy Istenhez odaforduljunk, és segítségül hívjuk az ő nevét, magasztaljuk őt, vagy éppen amit tettünk többféleképpen is csütörtökön, hogy hálát adjunk mindazért, amit az Isten velünk tett. A következő hét a misszióra, a bizonyságtételre való felhívás, illetve az igék, amelyeket ma délelőtt, vagy délután, vagy éppen csütörtökön fogunk tanulmányozni, azok mind-mind valahogy e körül fognak forogni. Ma délelőtt
arról lesz szó, hogy Isten hogyan is bíztat bennünket a bizonságtételre. Mi által vagyunk fölhatalmazottak arra, hogy őt képviseljük. Nekem a megtérésem óta egy döbbenetes élmény újból és újból az a bizalom, amellyel az Isten felém fordult és felénk fordult. Abban a tekintetben, hogy olyan emberekre bízta az ő igéjét, az örömhírt, a bizonságtételt, akik nem vagyunk tökéletesek, akik hibázunk, akik nem teszünk mindent jól, nem mindig engedelmeskedünk. Néha még a fülünk mellett is elengedjük azt, amit az Isten szól nekünk. Mégis ránk bízta a békéltetés szolgálatát, az örömhír hirdetését. Miért nem az angyalokra? Miért nem az ő szolgáira, akik ott állnak előtte, mindig engedelmeskednek neki? Mert látunk példát rá, hiszen a mi úrunk születésekor, feltámadásakor angyalok hirdették ezt az igét. De ezek után ránk emberekre bízta az Úr ezt az üzenetet. Nem háríthatjuk az angyalokra. Nem kérhetjük meg őket, hogy helyettünk ezt megtegyék. Mert az Isten valahogyan egy jobbról gondoskodott, hogy rajtunk keresztül, akik tudunk esendőek lenni, bűnkövetünk el és gonoszságban tudunk élni. Rajtunk keresztül mutassa meg az ő kegyelmét. Pál ezt úgy élte meg, hogy ő, aki a bűnösök között az első, az Isten elsősorban rajta mutatta meg, hogy micsoda hatalma van. Nem azért, mert Pál olyan hatalmas lenne, hanem mert az Isten használni tudta. És így vagyunk most az Isten szín előtt, hogy téged akar használni, bennünket akar használni. Igen, ilyenkor mindig először eszünkbe jut a nagy parancs, az a parancs, amelyet Jézus Krisztustól kapott Isten népe, a gyülekezet, hogy menjetek el az egész világra, hirdessétek az evangéliumot, tegyetek tanítvánnyá minden népeket, bemerítve őket, és utána tanítva arra, amit Jézus Krisztustól kaptunk. Ezt tudjuk, hogy ez egy parancs. A parancs meg arra való, hogy engedelmeskedjünk neki. Az nem választás kérdése, hogy engedelmeskedek-e a parancsnak, vagy nem. Az a választás kérdése, hogy Úrnak tekintem azt, aki mondta nekem. Ha főnököm nekem valamit mond, akkor azt meg kell tennem. Vagy kilépek a munkahelyről, és azt mondom, hogy hát nekem ne parancsolgasson senki, vagy legalábbis az a főnök ne szóljon be, ne mondjon valamit meg nekem. Ha elfogadtam Istennek a kegyelmét és szeretetét, rájöttem arra, hogy ő tudja igazán az, hogy mi jó nekem, meg mi jó az ő népének, akkor ez egy parancs. Azzal el lehet, vagy megpróbálhatjuk elhárítani, hogy hát de ezt a tanítványoknak mondta, a 12 apostolnak mondta, azoknak, akiket különlegesen felruházott hatalommal, hogy hirdessék Isten igéjét. Tényleg csak ők kapták ezt a küldetést, ezt a parancsot. Akkor talán Pál sem igazán értette volna meg. Vagy Fülöp, és még sokan mások. Vagy az egész gyülekezet. Én hiszem azt, hogy Isten népe kapta ezt. Nem ugyanolyan ajándékaink vannak az Istentől. Nem ugyanolyan adottságokkal születtünk. De Isten népe, a gyülekezet tudja ezt a küldetést betölteni. Senki más. Ki tegyen bizonságot Jézus Krisztusról? Hát majd a kövek. Tényleg, őket is el lehet küldeni, Isten azokból is tud gyermekeket hozni. De talán nem azért kéne imádkozni, hogy a kövek menjenek el bizonságot tenni. Lehet, sokszor azért imádkozunk igazából, hogy küldj Uram másokat, a köveket. Minket küldött el, bennünket. És ezt együtt tudjuk megtenni, ezt értsük meg. Mint közösség, mint gyülekezet, hogy mindenki a magáét hozzá tudja tenni azt, amire az Isten megbízta, felhatalmazta, ajándékot adott számára, hogy én is hozzá tegyem mindazt, amit az Isten adott. Különleges kiváltság az, hogy Jézus Krisztus által Isten gyermekei lettünk, sőt örökösök. Ne irigykedj sohasem nagyon gazdag emberekre, mert neked sokkal nagyobb gazdagságot tett el az Isten hozzájuk képest. Az ő gazdagságukat itt kell hagyniuk.
az ő gazdagságukkal nem tudnak mit kezdeni mennyben, nem tudnak befizetni oda egy utat. A te gazdagságod már ott van Krisztusnál. Olyan kincsek, amelyeket még csak elképzelni sem tudsz. Olyan drága dolgok, amelyek összesen hasonlíthatók azzal, hogy valakinek itt kincse van a földön. Az Isten bennünket akar használni. Engedelmes eszközeiket. Akik készek arra, hogy róla tényleg bizonyságot tegyünk. De nézzük is meg, miről beszél itt Péter. Aki ott volt az Úr mellett, megtapasztalta azt, hogy milyen az isteni kijelentés, rádöbbenni arra, hogy Jézus Krisztus a megváltó, meg arra is rádöbbenni, hogyha nem az Isten szerint gondolkodok, hanem csak a saját eszem után megyek, akkor Istentől is távol kerülök. És azt kell az Úrnak mondani, hogy állj helyre, távozz tőlem, Sátán. És azt is átélte, hogy milyen megtagadni az Urat. Milyen elbukni. És azt is, hogy milyen fölemelkedni. Milyen az, amikor Isten helyreállítja. Milyen az, amikor Jézus újra szolgálattal bízza meg. A helyreállása után. Mert erre szeretne bennünket az Úr megbízni. Különleges szolgálatra. Úgy fejezi ki Péter, ti azonban választott nemzetség vagytok. Királyi papság. Szent nemzet. Milyen kiváltság ez? És rólad beszél, meg rólam. Nem angyalokról, nem különleges szolgálat tevőkről úgy általában, akikre fölnézhetnénk, és azt mondanánk, hogy hú, az Isten őket nagyon megáldotta. Nem lelkipásztorokról, vagy presbiterekről, hanem a gyülekezetről, az Isten népéről rólad. Szent nemzet, királyi papság, választott nemzetség. Péter, aki annyi mindent megtapasztalt a gyülekezet életében is nehézségeket, mégis ezt tudta kimondani, mert ez az igazság az Isten előtt. Arról beszél, hogy a gonoszság az nem nőtt hozzánk. Ott van az életünkben, hordozgatjuk, de nem nőtt hozzánk. Nem kell, hogy gonoszságba járjunk. Nem kell, hogy a bűnök minden nap ott legyenek az életünkben. Azt mondja, levetve minden gonoszságot. Nem nőtt hozzánk, nem a bőrünk, hanem olyan, amit le kell vetnünk. Hogy utána Isten föl tudjon öltöztetni bennünket. Meg kell tagadnunk, hogy utána Istentől tudjunk elvenni feladatokat. Letéve a bűnnek a hatalmát, vagy megtörve Jézus Krisztus eljött, hogy felszabadítson bennünket arra, hogy most már az Istennek szolgáljunk. Ne a bűn legyen úrá az életünkben, hanem a mi Úrunk Jézus Krisztus. Ne azon panaszkodjunk, hogy hú, de rossz, mennyi bajom van, mennyi problémám van, mennyi bűnöm van, hanem azzal dicsekedjünk, hogy milyen nagy Urunk van. Hogy vele együtt győzedelmeskedhetünk. Hogy ne a félelem legyen úrá bennünk, a jövőtől, a holnaptól, a nehézségeinktől, látva önmagunkat, meg a képességeinket, hanem Istennek a szeretete. Mert az a szeretet, amely az Atyában van, kiűzi a félelmet. Azt a félelmet, amit szorongat téged most is talán. Mert arra gondolsz, hogy mi lesz a jövő héten. Hogyan fogod elvégezni a dolgaidat, milyen feladataid lesznek, és hely tudsz állni a családba, hely tudsz állni, mint feleség, mint férj, hely tudsz állni a munkahelyeden majd, hány problémás eset jön majd, nehézség, és összeszorítja a szívünket. És azt mondja, hogy tapasztald meg azt, hogy mennyire szeretlek, ott leszek veled. Ezt úgy fejezi ki Péter csodálatos módon, hogy megízleltétek, hogy jóságos az Úr. Milyen az íze az Úr jóságának? Milyen az íze az Úr jóságának? Mikor érezted utoljára az Úr jóságának a jó ízét? Mint egy jó étel, mint egy olyan étel, amelyet nagyon szeretünk. Ez annál sokkal több. Milyen az íze az Úr jóságának? Annak a jóságnak, ami az Úr szívéből fakad. Érzed még ezt? Ott van a lelkedben ennek az emléke talán. Én úgy érzem, tegnap is valamit megéreztünk ebből is. Ezek nagy dolgok, amikor az Isten jóságát megízlelhetjük, azért, hogy ezzel tápláljon bennünket. Mert erre lettünk elhívva.
hogy mint keresztények ezt érezzük, ez legyen a mi táplálékunk, az Úr jósága. Nincs más. Nem számíthatok a saját képességeimre, mert akkor önző ember leszek. Nem számíthatok a kapcsolatrendszereimre, még csak a családomra se ebbe. Mert ennél többre hívott el az Isten, mint hogy egyszerűen csak leéljük az életünket, szenvedjünk, meg néha örüljünk is. Arra hívott el, hogy megézleljük, hogy jóságos az Úr. Már itt a földön, nem majd csak a mennyben. Ott színről színre láthatjuk. Itt, hogy jóságos az Úr. Igen, a betegségek ellenére is, vagy mellett is. Jobb ezért tudott megmaradni. Mert nem csak gazdag volt, nem csak áldott volt, ahogy a sátán kikérte, hanem mert megízlelte ezekben, hogy jóságos az Úr. Ezért tudott a betegségben, a szenvedésben, a próbákban is megmaradni. Milyen az íze az Úr jóságának? Minél többször tapasztald meg. Hogy aztán erre alapozva az életemet, tényleg tudjam azt, hogy az Úr mellettem van. Nem hagyott el. Jó az Úr. Segítség, menedék a nyomorúság idején. Olyan, aki kész arra, hogy melléd álljon. Este is, amikor félsz, vagy reggel, amikor nehezen indulsz el, vagy nehezen kelsz föl, ő ott van veled. És meg szeretném mutatni újból és újból jóságos. Az ő fényét, hogy szó volt róla a buzdítás során is, hogy legyünk olyanok, akiken át tud világítani az Úr. Egy ablaküveg, ami azért van, hogy bejöjjön a fény. Hát kin keresztül jöjjön be az Istennek a világosság, a szeretet, ha nem rajtad keresztül, ott, ahol te élsz. Nem hívhatsz oda engem, mint lelkipásztort, nem hívhatsz oda majd az előjárókat, ahol te vagy, hogy ők legyenek helyetted a fény. Jobban van nem fény, az az ablaküveg, ami a fényt átengedi. Ha te kapcsolatban lehetsz az élő Úrral, rajtad keresztül tudod világítani, ahol te élsz, az a te missziód, az a te küldetésed. Helyetted senki más nem tudja azt betölteni. Senki más. De az Úr veled szeretné. Téged szeret ebben megerősíteni. Néha persze jobban szeretnénk, ha színes üvegek lennénk. Vagy olyan képek, amelyeket lehet nézni, és azt mondani, hogy igen, ez egy csodálatos kép. Ránk néznek, és azt mondják, hogy hú, ez egy nagyszerű ember. De az Úr valami többről gondoskodott. Ne azt lássák, hogy te nagyszerű ember vagy. Csodálatos ember. Hanem rajtad keresztül őt lássák meg. Hogy ne téged tudjanak ez miatt dicsérni. Hogy fejezi be ezt Péter? Hogy látva ti jó cselekedeteiteket, dicsőítsék az Istent a meglátogatás napján. Átvilágítva. Hogy az Isten fénye át tudjon rajtad jönni. Persze, tudjuk azt, hogy ennek van akadálya. Például teljesen koszos az ablak. Korom fekete talán, akkor abszolút nem. De ha koszos, akkor is. Annak mind-mind akadálya van. A bűneinktől megtisztulnunk kell. A betegségeinkből meggyógyulni. Azért, hogy Istennek a szeretete rajtunk átáradjon. A missziónak több szintje van. Olyan, amelyet beszeretnénk tölteni. Néha az egyikre helyezzük a hangsúlyt, néha a másikra, de igazából mindegyikre elhívott bennünket az Isten. Sokszor van olyan, és volt olyan időszak, itt Magyarországon is, az elmúlt, úgymond, átkos időben, 40 évben, vagy annál többen is, amikor kifejezetten az élet szentségre, az élet példára tettük hangsúlyt a misszióba, a bizonságtételbe. Mert nem lehetett, vagy legalábbis nagyon korlátoztak a gyülekezetet abban, hogy a szavaival hirdesse az Isten igét. És tényleg így van. Az Isten igében látjuk azt, hogy ez a példa valóságos. Hogy az egyik legnagyobb missziói küldetésünk az életpéldánk, a személyes életpéldánk. Szeretteim, azt mondja Péter, kérlek titeket, tartózkodjatok a bűnöktől, a testi vágyaktól, amelyek a lélek ellen harcolnak. A személyes életpéldát az egy bizonságtétel. Nem mindegy, hogy hogyan élek a munkahelyemen. Megbízható vagyok, vagy sem? Lehet-e számítani rá, vagy sem? Sokszor közben belefutok ebbe a beszélgetésekbe, főleg most akár a biblioktatással kapcsolatban is, de más területen is. Mi büszkén mondhatjuk, keresztények vagyunk, ismerjük Isten igéjét. De ha megbízhatatlan vagyok, egy tanárként nem megyek be időre az órára, nem készülök,
Mondhatom én, hogy keresztény vagyok, meg hogy nagyon szeretem az Urat. De hát lejáratom vele csak az én Istenemet. Ha munkában hanyag vagyok, megvesztegethető, lefizethető, nem csak pénzzel, hanem más módon is, akkor milyen bizonyságtétel arról, hogy én megtaláltam az én Uramat. Isten szeretné formálni az életünket. Parancsunk van arra is, hogy az életünk ebben a szentségben tudjon növekedni. Hogy legyetek szentek, ahogy az Úr mondja, mert én szent vagyok, elkülönítettek. Hogy nemet tudjunk mondani arra, amire a világ igent mond talán, a környezetünk. Mert itt jön be az, hogy Jézus nem kivett bennünket a világból, nem elkülönített abban az értelemben, hogy bezárkózunk az imaház falai között, és ide nem fog bejönni a világ. Itt az Úr mellett vagyunk. Nem, azt mondta, hogy elküldelek benneteket, mint bárányokat a farkasok közé. Oda a világba, ahol megharaphatnak bennünket, meg fájdalmak érhetnek. Oda küldött. Nem mi választottuk, azt mondja, hogy elküldelek, mint bárányokat a farkasok közé. Ez nem észszerű. A hit nem észszerű egyébként is, a hit lépései. Egy bárány csak azért fog megmaradni a farkasok között, mert ott van mellette a pásztor. Csak akkor, és csak úgy. Így mert bennünket, és így akart bennünket is téged is küldeni az Úr. Igen, farkasok közé megyünk. Azért, hogy Jézus Krisztus velünk legyen. De kiküldött, elküldött bennünket. Hogy látható legyen, hogy bárányok vagyunk. Hogy látható legyen az életeden, hogy megbízható vagy, mert az Úr is rád bíztott dolgokat. Olyanokat olvasunk az Új Szövetségben. Azt írja Isten igéje a rabszolgáknak, akiknek uraik voltak. Hogy azt mondja, úgy szolgáljatok, mint az Istennek szolgálnátok. Pedig aztán lázadhattak volna, hogy mi az, hogy én rabszolga vagyok. Hogy én a másodrendű ember vagyok, vagy még csak ember számba se vesznek. Hányszor lázadhatunk a munkahelyünkön, a dolgainkban, hogy bennünket ember számba se vesznek. És az Úr azt mondja, hogy úgy dolgozz, úgy szolgálj, mint aki az Istennek szolgál. Nem embereknek csak. Nem azért, mert fizetést kapsz érte. Ne azért teljesíts jobban, mert jobban meg fogják fizetni. Hanem azért, mert az Úrnak szolgálsz. Ő az igazi főnököd. És addig, amíg így van, addig ő áll melletted. Ki is fog állni, érted? Akkor is, még ha hibázol. Mert akkor tud segíteni abból, hogy elismert. És hogy felemeljen. Az élet szentségünk egy hatalmas bizonyság. Miről ír az? Azt mondja, hogy valakinek egy feleségnek, hívő feleségnek hitetlen férje van. Azt mondja, élj úgy, hogy a férjed lássa rajtad, hogy te az Urat szolgálod. És lehetne tovább sorolni. De van egy másik része is az élet szentségnek, ami szintén a missziónak egy elengedhetetlen része, amiért maga a mi Úrunk Jézus Krisztus is imádkozott, úgymond a főpapi imádságában, nem csak a személyes élet példánk, hanem a közösségünk is egymással. Jézus ezért így imádkozott. János Evangélium 17. részéből olvasom. Nem értük könyörgök csupán, hanem azokért is, akik az ő szavukra hisznek én bennem. Hogy mindannyian egyek legyenek úgy, ahogyan te, atyám, én bennem, és én te benned, hogy ők is bennünk legyenek, hogy elhiggye a világ, hogy te küldtél el engem. Hogy elhiggye a világ, hogy te küldtél el engem. Jézus összekapcsolja a mi egységünket, az egymással való élő közösségünket ezzel a bizonyságtétellel. Hogy azt mondja, hogy ha az enyém egyek, és ezért imádkozott, közösségben vannak, valódi, látható szeretet közösségben, az bizonyságtétel lesz arról, hogy engem az Atya küldött el. Nem tehetem meg azt, hogy engedem, hogy köztem és a testvérem között valamilyen szakadás, nézeteltérés maradjon olyan, ami elválaszt egymástól. Amikor elmegyünk csak egymás mellett, és elviseljük egymást. Amikor leülünk, én ide, ő meg oda, de köszönni lehet, hogy nem fogok. Vagy ha köszönök, akkor is megvan a véleményem a másiknak ról. Megteszem ezt, mert úgymond meg tudom csinálni, csak el ne felejtsem, hogy mindennyiszor becsukom az ajtót ebben a pillanatban arra, hogy mások láthassák Isten szeretetét.
becsukom az ajtót. Mert hagyom, hogy köztem és a testvérem között rendezetlen dolgok legyenek. Erre azt mondom, hogy engem bántottak meg. Hát jó, hogy nem fogok majd én valamit tépni. Mit mond az ige? Hogyha tudom, hogy problémám van a másikkal, menj oda. Ne megbeszéld a testvéreiddel, hogy micsoda testvér ez. Hát miket tesz, meg miket mond róla. Menj oda. Ne csak azért, hogy egyszerűen békességben legyél vele, hanem azért, hogy ezen keresztül Isten bizonyságtétel valódi legyen. A gyülekezetben is, meg mások felé is. Ezt nem mi találtuk ki. Nem véletlen, hogy az ördög ezt nagyon jól tudja. Világos számára ez. És ezt fogja, és ezt támadja leginkább. Hogy nehogy már láthatóvá legyen a keresztények között az az egység, amelyet Krisztus hozott el. Mert annak hatalmas ereje van. Nem tehetem meg azt, ha Jézus Krisztushoz tartozok, hogy ne legyek, ne induljak, és ne növekedjek ebbe a szeretet kapcsolatba. Erre hívott el bennünket a mi Urunk. És aztán ott van a bizonyságtétel. Mert ebben tényleg különbözőek vagyunk. Nem fog mindenki pálapostól lenni, nem is lesz mindenki evangélista. Onnan tudjuk, hogy van kifejezetten ilyen ajándék, hogy evangélista. És nem mindenkinek adatik ez. Mert azt mondjuk, hogy hoha én nem vagyok evangélista, akkor én majd a személyes életpéldámmal, a testvéreimmel való egységben megmutatom azt, hogy hatalmas az Úr. Igen, de arra elhívott téged is az Isten. Hogy amit te átéltél, azt el tud mondani. Ha megtapasztaltad és megízlelted, hogy jóságos az Úr. Ha tudod, hogy milyen az íze az új jóságának, arról tudsz beszélni. Hogy téged hogy segített meg az Úr. Hogy áll melletted? Ez bizonyságtétel róla. Ez az, amit mindegyikünk elmondhat. Hogy is van az ige, hogy legyetek készek mindenkor mindenkinek számot adni a bennetek élő reménységről. Arról, hogy megizreltétek, hogy jóságos az Úr. Ez a mi reménységünk, hogy az Úr most is jóságos, meg holnap is, meg holnap után is. Hogy ne csak a panasz áradatba tudjunk beállni. Hogy milyenek a politikusok, meg mennyire kevés a fizetésünk, vagy éppen milyenek a szomszédaink, vagy mivel zaklatnak bennünket, hanem tudjunk a reménységünkről beszélni. Hogy mire is hívott el az Úr. Ez a bizonyságtétel a te bizonyságtételed. Ha félsz ettől, imádkozz az Úrhoz. Hogy adjon erre is szeretetet. Hiszen azoknak fogsz tudni beszélni, akiket szeretsz. És itt van a harmadik része a bizonyságtételünknek, a missziónknak, amelyet gyakran nem ide sorolunk. Ez maga az imádság. Illetve az imádságnak egy nagyon fontos része a közbenjárás és másokért való könyörgés. Az ige azt mondja, hogy királyi papság vagytok. A papoknak volt az a feladatuk, hogy a Isten és az emberek között ott legyenek és közbenjárjanak. Akár az áldozatok bemutatásával is. Na ez megszűnt az Ószövetség tekintetében. Az Új Szövetségben egy új rend lépett életbe, a királyi papság. Azért, mert egyetlen közbenjárónk van. Egyetlen egy. Az maga Jézus Krisztus. Nincs több főpap, nincs több más, aki helyette közben járhatna értünk az Istennél, a mennyei atyánál. Azt olvassuk, hogy még most is imádkozik, érted. A Szentlélek most is segít ebben, de maga a Jézus Krisztus is. Ő az egyetlen igazi közbenjáró. Minket pedig az ő népét avval bízott meg, hogy ebben a szeretben ott legyünk, hogy mi is készek legyünk könyörögünk másokért, imádkozni másokért, az Úr elé hozni őket. A buzdítás során szó volt erről, nagyon szép példával. Péter mondta el, Boltos Péter, hogy milyen bizonyságtétel is lehet, hogyan lehet imádkozni, amikor bejövünk, és azokért imádkoztunk, akik még barátkozók, még nem gyülekezett tagok, de már való szeretnének belépni. És mondta azt, hogy például az egy bizonyságtétel, hogyha az utolsó sorokat üresen hagyjuk, addig, amíg nem jönnek meg a barátkozók. Hogy a gyülekezeti tagok előrébb jönnek, mert akik később fognak érkezni, azok hátul szeretnek leülni értelemszerűen. Ott még először, mert ők csak még barátkozók, még csak nézni szeretnének. A bizonyságtételünknek ez is a része. De hogy imádkozni azokért, akik már megfordultak itt, meg akik még nem. A munkatársaidért, a családtagjaidért, a szomszédaidért, rendszeresen.
az Úr elé vinni őket. Na ez a királyi papság. Nem csak az, hogy együtt itt imádkozunk néha a gyülekezetben. Ez az, amit a gyülekezet részeként, az Jézus Krisztus testének a részeként te is megtehetsz minden nap. Jó, lehet, hogy előbb kell fölkelned egy kicsit. Vagy ha valaki jön, később kell lefeküdnie. Időt rászánni, hogy az Isten elé álljál. És csak értük. Ha lehet, hogy egy emberért, két emberért, három emberért, hatalmas megtapasztalásaid lesznek majd. Nem egyből, nem holnap, de lehet, hogy holnap is. Mert amikor az Isten elé állsz, téged is formálni fog. Hatalmas példája ez Nehémiásnak az élete, érdemes elolvasni. Ott volt, mint köztisztviselő a nagy birodalomban, mindenne megvolt, volt elég pénze, megbecsült ember volt, és hallott híreket arról, mi történik Jeruzsálembe, akkor elkezdett imádkozni, összetört az Úr előtt. Előtte nem is gondolt arra, hogy neki máshova kéne lenni. Hát a többiek már nagyon sokan rég visszamentek Isten útmutatására Jeruzsálembe, a szent földre, a választott földre. Ő ott maradt, mert neki jó volt ott. De amikor elkezdett imádkozni, az Isten meg tudta szólítani. És hatalmas módon tudán használta azt, hogy felépüljön Jeruzsálem. Az egész város. Az, hogy téged mire fog majd használni az Isten, az attól is függ, hogy beállsz ebbe a szolgálatba. Hogy oda tudsz állni, mint királyi papságnak az egyik tagja az Isten elé. Hogy könyörögj másokért. Hogy aztán az Isten ezen keresztül téged is megszólíthasson, és az Isten mennyei kapuja sokakra ráradjon. Csodálatos dolog az, hogy Isten erre elhívott bennünket. Erre azt mondjuk, hogy erre nem vagyunk képesek. Tudja az Úr, hogy nem vagy képes. Ezért adta az ő erejét és segítségét. Ezért van az, hogy aki hisz benne, nem szégyenül meg. Áldjon meg bennünket az Úr, és használjon így ebben bennünket. Amen.